Neked van problémád? Király kisasszony, gyere ide egy pillanatra! Ide nézd, miért síelünk, figyelj! Hopp, gyere kicsi! Hopp! Jó lesz, innen már tudsz menni. Na? Szeretsz így síelni? Milyen jó volt, nem? Elringattalak, nézd meg, el is aludt, nézd meg, mint a bölcsőben lenne, látod? Na gyertek! Elsőnek most még a Zsófi. Figyelj, Zsófi! Figyelj! Hopp! Figyeljetek ide, még egyszer, tehát mi a titka ennek a pályának? Mert van egy nagy titka, na? Mi a titka szerinted, Zsófi? Mi a titka? A titka az, figyeljetek, hogy minél meredekebb a pálya, annál inkább előre kell dőlni, halált megvető bátor. Hey! Hostia! Achtung, eh? Sorry guys. Oké. No, gyertek! Figyelj, mert ez veszélyes majd a hely, mert sokan jönnek le ezzel. Gyere! Gyere, gyere, Zsófi! Gyere, jönnek, Zsófi! Gyere! Mindjárt vagy Jussi-rugó, Zsófi, figyelj! Jussi-rugó! Úgy, gyere mögé, gyere erre, gyertek! Kusi! Siess! Gyere! Gyere! Kusi! Zsófi! Ne maradj le, gyorsan, gyere hozzá! Ide ez a mi gyakorlópályánk, ide megállni egymás mellett. Most jön a vizsga. Igen, még nem láttam a pályán, most együtt megmutatjátok egyenként, hogy hogy kell meredek pályán síelni. Most nagyon figyeljetek rá, mutatok valamit. Mellém, ide mellém, ide. Gyorsan, ide szembe! Ne csúszz le, Zsófi, ne ide feked! Na, figyelj ide! Amikor ilyen meredek pályán megyünk, akkor tanácsos leszúrni a botot. Szerintetek a botot leszúrni ide a sí mellé kell, vagy jó messze tőle a völgy felé? Próbáld ki! Le akarunk szúrni a botot, mielőtt emelkedek. Jó messze, miért? Mert akkor a vállam kint van a völgy felé. Igaz? Kicsit egy pillanat, egy picit állj le, csak egy picit. Oké, köszi, így már jó. Figyelj akkor rá, nézz ide! Figyelj ide, beállítom a lábam, leszúrom a botot, egy hatalmasat emelkedek, és újra besüllyesztek. Gyere! Mutasd! Hopp! Bravo! Jó! Gyere, Püsi! Hey! A lungo tempo non hai fatto, vero? Con questa neve no. Bravi, eh? Hey! Oda nézd, megtapsol, nézd oda! Megtapsol! Bravo! Bravi, eh? Bravi, posseduto! Sì, ma sai, 6 anni, quindi sì. ancora la spalla difficile portare davanti per loro. Però lei già, eh! Questo è stile polacco che la cosa. Ah, sì! Ciao! Ciao! Na de hát, akkor azt mondta a barátom, hogy nagyon szépen sízik, de ő is látott valamit. Mit gondolsz, mit csinál? Azt mondta, hogy umpodiért, ami azt jelenti, hogy te is hát. Tehát tudod neki előre hajítani a télet, most úgy próbáltuk. Jó, gyere! Gyere!
térdet. Gyerünk beállítani a térdet. Hopp, beállítani a térdet. Be a térd. Hopp. Hopp. Aha. Javul már, ugye? Javul már, én is úgy láttam, hogy javult most a Zsófi. Ugye Zsófi? Igen, Zsófi. Nézd oda előredől. Nézd oda. Zsófi, erről van szó. Kell a Láttad a jó kilométer. mind előredől. Maradjon most a Fruzsi egyszer, jó? Fruzsi, kicsit gyorsabban megyünk, figyelj, maradjunk a szélén, mert közben elütnek ám. Gyere! Fruzsi! Közvetlen mögöttem, gyere! Hogy! Hopp! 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 Ez az! Gyere erre! Hopp! Hopp! Fogasz! Na, figyeljetek, innentől most tök egyenesen megyünk egy hosszú szakaszon, lesikoltó tartás. Bocsánat, lesikló tartás. Jó? Figyeljetek ide! Nyitod a lábaidat ilyen szélesre, most olyan szélesre, mintha a vállad még szélesebb lenne. Ráteszed a könyöködet a térdedre. Tedd rá a könyököd a térdre, és figyelj, nem villámhárító, oké? Hanem a síbot párhuzamosan síléccel, oké? Oké? Nem ez. Zsófi, csináld meg! Teljes gáz! Gyere, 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 gyorsan! Elindultunk! Ne hóekézzél, Zsófi! Párhuzamosan a lét! Zsófi, párhuzamosan a lét! Zsófi, ne hóekézzél! Zsófi, ne hóekézzél! Zsófi! Párhuzamosan a lét! Ez az! Ez az! Ez az! Ne hóekézzél, Zsófi, hát hol vannak a többiek már? Párhuzamosan azt a lécet, az hadd menjen! Úgy, ez az! Nem hóekézünk! Ez az, nagyon szép! Nagyon jó! Nagyon szép, nagyon jó! Hadd menjen! Ügyes, nagyon jó! Nagyon-nagyon szép! Nem hóekézünk! Nem hóekézünk, Zsófi! Miért hóekézel? Menjél tovább! Mi a baj? Ez az! Nem hóeke. Jövök, segítek.
képzeld el, hogy egy nagyon veszélyes helyen vagyunk. Ugyanis itt lakik a hegy szelleme. Hívjam? Figyelj! Hú! Hallottad? Válaszold. Várj, figyelj! Arra figyelj! Tao! Várj! Maradjatok csöndbe! Zsófi! Hallottad? Hallottad? Ó, menjünk szerintem innen gyorsan! Gyere, Zsófi! Fölmagasra, kanyar! Fölmagasra, előre a fél, kanyar be a... Ez az! Jó, Zsófi! Kanyar! Jaj, de szorít szépen, most megy ez! Jaj, de jó! Jó vagy, Zsófi! Ne hajlik a szél! Hopp! Ne hajlik a szél! Hopp! Ne hajlik a szél! Gyerünk! Fölmagasra! Ne hajlik a szél! Fölmagasra! Ne hajlik a szél! Gyere! Fölmagasra, magasra, kapcsolat! Ott volt egy óvuska! Gyere! Jöjj! Na figyeljetek ide! Ezt a pályát már jól ismeritek, ugye? Ja, ugye? Azt szeretném kérdezni, érzitek, hogy ettől a pályától kezdve egyre keményebb lesz a hó. Mert képzeljétek el, hogy itt az a fajta hó van, amit hóágyúval is szórtak a pályára. Tehát, mit kell az ilyen havon csinálni? Még puhában síelni, ugye? Nem. Innen kell elkezdeni a sín jobban élezni, tehát oldalt úgy, odanéz, sokkal nagyobbakat nyomni rajta, hogy ne csússzál le. Jó van? Ezt próbáljuk, még mindig először a Zsófi, jó? Gyere, Zsófi! Fölemelkedni, gyere közel! Fölemelkedni, benyomni a sínek az élét! Aj, de szép! Fölemelkedni, előre benyomni a sínek az élét! Fölemelkedni, benyomni, nyomni a sínek az élét, ahogy bírod! Várjunk! Nyomni a sínek az élét, gyerünk! Föl, magasra fölemelkedni! Jó! Most nyomd át fel az élét! Kezed elő! Nyomd a kezed! Hopp! Nyomd rá magad az élére! Gyere! Zsófi, ne ragadj le! Oké, egyéni bemutató megint. Jó? Egyéni bemutató, először mutatom én. Nagyon figyelj! Arra néz a felső testem lefelé, kiemelem magam, benyomom a sínek az élet. Kiemelem, benyomom a sínek. Kiemelem, hozz egy nagyot életet. Látod, hogy süllyedtek a térben? Figyelj, hogy süllyedtek a térben? Essenek, Fruzsi! Várjál, Zsófi, nem menjél. Pustia mia! Kezed! Jó! Hopp! Szép! Te a térdet! Jól benyomod a térdet! Jól benyomod a bölcstérdet! Zsófi vagy. Hát oda is összekeveri. Azt nem tudod, a várod a kanyarba, ettől kicsi az gazdag. Gyere! Szerintem a pambár most megörökített nagyon rossz ízést is tőled, meg nagyon jót is. Ez most a nagyon jó közé tart. Várj egy pillanatra, leveszem a fejpántom, mert melegen van. Jó? Aztán megyünk is tovább. Viszont majd figyeld meg, Fruzsit is vetted, ugye? A Fruzsinál borzasztóan kell figyelni arra, amit most én mutatni fogok. És Fruzsi, nézd meg azt, hogy mi a hiba, jó? Én azt mutatom meg, amit rosszul csinálsz, jó? Oké? Fruzsi? Nem az. Figyelj ide, Fruzsi. Figyelj, mutatom, mit tudsz te. Ez a lábad egyenes maradt. Miért? Mert a válladat befordítottad. Ha a vállad erre kimaradna, akkor be tudnád hajítani, és egy behajlított térdről lehet rugaszkodni. Egy egyenes térdről lehet? Nem. Ugye? Figyelj, Fruzsi, nézd meg kicsit, figyelj. Hoppá, behajt. Hopp, hoppá, behajt.
Indulhatsz. Úgy föl, erre felénk néz a fölsőt, ez jobb. Aha! Hajlik alá, hajlik. Igen. Bravo, Fruzsi. Ez már sokkal jobb volt. Nézd, szépen csinálja. Gyönyörű. Nagyon-nagyon szép. Menjünk akkor ide a kerítés mellé, jó? Mert most egy kicsit a meredekebben megyünk. Gyertek közel. Menjél. Jó, gyere Fruzsi, gyere Zsófi, ne féljél! Mert jösszám a karomba! Most nagyon gyere! Ez az! Wow, oda néz! Nagyon szép! Azért van baj, azért remeg így a láb, mert azért te vagy Óza csodák földje, öregem. Én így nem tudnék sikerni, így remeg a lábad. Tudod, mitől remeg a lábad? Mert nem a sícipő nyelvére nyomott előre. Abban a pillanatban megszűnne ez az iszonyatos remegés, hogyha előre bírnál oda a sícipő nyelvére tehénkedni, mert akkor a sít élezés közben tudnád terhelni, egy kis tehén. Jó? Hé. Na, akkor kezdjük. Zsófi után. Gyere Zsófi. Nézd meg hol a térded. Nézd meg Zsófi hol a térded. Zárd így össze a sídet. Figyelj Zsófi. Van. Jobbá a térded. Ez az! Jobb előre a térded. Nagyon jó! Szuper! Azt szeretném mondani, hogy ha jöttök itt óra után, Tessék? nem menjetek azon a vállon, Csak itt. ami könnyebb Jó. egyébként, mert ez az oldal szerintem lavina veszélyes. Oké. Főleg most, hogy megsüti a nap, Aha. hogy fordul arra, beindulhat. Inkább itt. Ez Jó. a rész. Egyébként ez nem rossz pálya, nem? Nagyon jó. Ugye Zsófi? Tehát itt, hogyha valakinek nem megy előre a térbe eléggé, akkor mit történik? Itt tánítol a láb. Ja. És az nem jó. Ja, gyere Zsófi! Figyelj, nézd meg, lássam ezt, hogy itt vagy elő. Figyelj! Nézd csak! Hopp, most emeled fel a lábad, hoppá, rámész jó még! Hopp, rámész jó még! Oda nézd, látod, jó? Oké, jön első. Eltűnj! Előre a tér! Hopp, előre a tér! Gyere Zsófi! Tudod, mit kell csinálni a lényeg a tér, Zsófi, most már, ugye? Gyere ide! Nem nyomjuk le a fenekünket hátra, mert jön a hóhegy, jó? Oké, gyere közel! Zsófi, nehéz a pálya? Vigyelek egy picit? Gyere, na, fölvesznek az ölembe, gyere előre egy picit. Tehát teljesen felesleges, hogy negatív élmény legyen. Állj hátrább, Fruzsi! Állj hátrább, jó? Fruzsi, viszont te követsz minket, jó? Oké? Most az lesz, hogy a Zsófi lesz a síoktató, és ő mondja nekem, hogy mit kell csinálni, jó? Oké? Így. Vigyázz a kis fejeddel, azért mondtam, hogy álljad odébb. Gyere, mehetünk? Figyelj, tehát mit kell csinálni? Emelkednem, ugye? És most megint emelkednem kell, ugye? Én nélküled nem is tudtam volna ezt meg sem, mert a Zsófi mutattám a ritmus teljesen. Csabert, cső. Tök jó volt. Na.
viszont már olyat fogunk csinálni, hogy tényleg a Zsófi válik síoktató lesz. Oké, ez azt jelenti, hogy a Zsófi vezeti most a csapatot. Utána jövünk, és utána tanítani, szeretnék megtanulni, párhuzamosan síelni, és behajlított térdel, jó? Ez lesz a feladat, és mi beállunk mögéd a sörbe, jó? Sorba. Na, kezdjük. Tanítsál minket. Gyere, Fruzsi! Jézus várja! Tanító néni! Ez nekem túl nehéz, segítsen! Gyere, Fruzsi, ez nem szólj! Jaj! Kifulladtam! Olyan kanyarokat csinált ez a síoktató, hogy nem tudtam követni. Jézus Mária! Jaj, elfogyott a levegőben. Jaj, Jézus Mária! Jaj, segítség! Tanító néni, kérhetek valamit? Mivel én fáradt vagyok és álmos, szeretnék hosszabb kanyarokat, jó? Ami nem ilyen megrendítő. Jó? Oké? Úgyhogy most olyan kanyarokat szeretnék, mintha álmodnék, ilyen nagyon hosszú, nagy kanyarokat, jó? Jó, tanuljunk most olyat, Fruzsi. De most a Fruzsi lesz a síoktató, jó? Minek követjük? Nagy, hosszú kanyarokkal, jó? Fruzsi, indulj! Nem, Fruzsi! Kérdem már Isten! Ez szép! Jaj, de szép! Hoppalá! Ez azt tanító néni! Figyeljetek ide! Hogy ahhoz, hogy innen kiérjünk a kispályához, csutkára teljes gázt kell adni, ugye? Oké? Gábor? Innen vállalni? Gábor, bocs, ezt magyarázd el a Zsófinak, mert nem érti, és mindig hóekézik. Ott fönn is ezt Ha csinált. itt hóekézel, Zsófi, tehát szétisztam a dátsört, akkor lassan fogsz menni, és nem fogsz átérni oda, ahol a mama vár. Úgyhogy itt ugye úgy kell csinálni, mint a lesikló tartásba, mintha vonatsín lenne, párhuzamosan legyen a sín. Ugye? És nagyon gyorsan kell menni. Jó? Oké? Kíváncsi vagyok, hogy sikerül. Jó? Kezdhetjük? Akkor Fruzsi utánam, teljes gázzal, gyerünk!